Zsófi és a piros lámpa. Szia Zsófi! Ugye tudod, hogy az előbb óriási veszélynek tetted ki magad? Csak azért, hogy néhány perccel tovább játsz otthon. Mindig figyelj a közlekedési lámpa jelzésére, és csak akkor indulj el, ha zöldet mutat a lámpa. A piros lámpa azt jelenti, stop, most állj. A zebrára, az autók elé kérlek ne ugrálj. A zöld lámpa azt jelzi, menj, most szabad. Jól néz körül, de nem kell, hogy szaladj.